Én ha most teljesen kezdő lennék, akkor így állnék neki megtanulni a kereskedést. Ha benned is felmerült már ez a kérdés, hogy is kellene neki állni megtanulni, és nem találod a válaszokat, akkor ez a videó neked szól. Mindezekről bővebben egy rövid intro után már is jövök a részletekkel. Mivel ez egy folyamatosan visszatérő kérdés, hogy is érdemes elkezdeni megtanulni a kereskedést egy teljesen kezdő számára, ezért a mai videót ennek a témának fogom szentelni, és nem csak a kezdő kereskedőknek lesz hasznos. Bemutatom a teljes folyamatot, hogy én hogy állnék neki, hogyha most teljesen az elejéről kellene kezdenem a kereskedés megtanulását. Megjegyzem, ma már sokkal könnyebb dolgod lesz, mint nekem volt 10 évvel ezelőtt. Ha nagyon röviden szeretnék erre a kérdésre válaszolni, akkor azt mondanám, hogy meg kell tanulnod tanulni. Mit is jelent ez pontosan? Sajnos tudjuk, hogy manapság csak az iskolában megszerzett tudás nem lesz elég a boldoguláshoz, ezért az iskola vagy munka mellett is folyamatosan képezned kell magad, különben gyorsan kieshetsz a munkaerőpiacról, ha nem rendelkezel piacképes tudással. Ami régen működött, hogy kitanultál egy szakmát, és életed végig csak dolgoznod kellett, boldogultál. Viszont ma már egy szakember elmondása szerint, ha valaki nem tanul új készségeket legalább 5 évente, akkor könnyen kikerülhet a munkaerőpiacról, mert az igények olyan gyorsan változnak, és aki nem alkalmazkodik, az bizony lemarad. A jó hír, hogy van megoldás, mégpedig az internet világa. Mára olyan mennyiségű információ található fent az interneten, hogy komplett szakmákat lehet szinte teljesen ingyen, vagy sokkal olcsóbban kitanulni, mint mondjuk egy hagyományos iskolában, és sokkal rövidebb idő alatt. Én is így tanultam meg weboldalt készíteni, tőzsdézni, fotózni, videót szerkeszteni, és egy fillérenbe sem került, csak az időm egy részét kellett érte beáldoznom. Ma elmondhatom azt, hogy abból élek, amit az interneten tanultam. Hihetetlen, hogy manapság így is milyen jól lehet boldogulni, köszönhetően az internetnek és azoknak az embereknek, akik ezt a rengeteg hasznos tartalmat feltöltötték. Tény, hogy nem árt legalább angolul tudni hozzá, ha jobb minőségű tartalmakból szeretnél tanulni, de manapság azért itthon is egyre több jó tartalom elérhető. Lásd ugye őszinte forex, és itt most erősen bólogatnod kell, hogy ez így van, de félretéve a tréfát, beszéljünk egy kicsit arról, hogy kezdőként milyen hibákat lehet elkövetni a tanulási folyamatban. Nyilván valahol el kell indulni, és ezért a sok információ között gyorsan el lehet veszni manapság. Ez adta az ötletet 2,5 évvel ezelőtt, hogy belevágjuk a tartalomgyártásba, és mindent, amit a kereskedésről tudni érdemes, egy helyen legyen mindenki számára elérhető, és persze teljesen ingyen, így nem lehet senkinek kifogása, hogy számára nincs lehetőség a tanulásra, ezáltal rengeteg felesleges kört és időt spórolva mindenkinek. Annak idején, amikor én is elindultam, még a hagyományos fizetős szemináriumok és az ingyenes roadshow voltak a legnépszerűbbek. Abban az időben is voltak már fent jó anyagok a kereskedésről a YouTube-on, de azok többnyire még angol nyelven voltak. Én is ezekből a videókból kezdtem el összeszedegetni a tudást, voltak akkor is már magyar videók, de azok többnyire csak a mézes madzagot húzogatták el az ember előtt, és ha többet szerettél volna tudni, akkor elő kellett fizetni egy tanfolyamra, ami tudjuk akkoriban miről szólt, így inkább jártam a saját utam. Annak idején minden felesleges kört megfutottam a témában, mielőtt rájöttem, hogy a legtöbb dolog inkább csak átverés vagy tanfolyamértékesítés volt. Abban az időben rengeteg külföldi és több magyar könyv is megjelent, ezzel is próbálkoztam, de könyvekből nem lehet megtanulni kereskedni, szerintem felesleges pénzkidobás. Miután belefáradtam a rengeteg haszontalan információban, úgy döntöttem, hogy elengedem egy időre az összes ilyen külső információt, és csak a csártokra koncentrálok, megpróbálok olyan összefüggéseket keresni az eddig tanultak alapján, amiket én magam veszek észre, és végül ez vált be a legjobban. Borzasztó mennyiségű vonalat behúztam, mire rátaláltam az általam használt szintekre, és végre összeállt a kép. Sosem felejtem el azt a pillanatot, amikor átfordult minden jó irányba, és elkezdtek jönni az eredmények. Ott értettem meg egy nagyon fontos dolgot, hogy csak akkor veszítesz, ha idő előtt feladod. Viszont itt meg kell jegyezzek egy fontos gondolatot, a feladással sincs semmi baj, ez 2 dolgot jelenthet. Egy, feladni valamit jelentheti azt, hogy megpróbáltad, de rájöttél, hogy nem neked való, ennyivel is tapasztaltabb lettél. A második, hogy feladni csak olyan dolgot fogsz, ami nem volt elég fontos ahhoz, hogy végigcsináld. Ha valamit szenvedélyet csinálsz, akár egy hobbiról, vagy bármilyen más dologról legyen szó, a nehézségek ellenére ki fogsz tartani, mert élvezed a folyamatot.
Pontosan ugyanez a helyzet a kereskedéssel is, aki nem csak a pénzt látja a kereskedésben, hanem élvezi az ezzel járó folyamatokat, a nehézségek ellenére érzi legbelül az ember, hogy ez az én utam, ez a fajta munka, ami közel áll a személyiségemhez, akikben ezek az érzések ott vannak, azok sosem adják fel, bármeddig is tartson. Visszatérve a hibákra, amit kezdőként elkövethetsz, 1. Túl sok ember munkásságát követed egyszerre, ezzel csak az a gond, hogy egy idő után össze fogsz zavarodni, mert mindenki a saját módszerére esküszik, ami az ő személyiségére lett szabva. Ezért érdemes egy ember egy stratégiát előbb betanulni, letesztelni, és ha tetszik, akkor a te személyiségedre szabni. Könnyen rossz szokásokat is felvehet, ha már az elején nem megfelelő módon kezded a tanulást, ami kihathat majd a későbbi fejlődésedre, és nehéz lesz ezeket levetkőzni. A második, ha kezdőként mindenféle előzetes gyakorlat és tudás nélkül daytrade-del kezdesz, a daytrade még egy profi számára is komoly kihívás, nemhogy egy kezdő számára. Mentálisan kevesen tudják jól kezelni, és tartósan profitosnak maradni nagyon kevés kereskedőnek sikerül hosszú távon, így nem lesz sikerélményed, és csak idő kérdése, mikor ölöl fel lelkileg a sok sikertelenség, tehát javaslom a magasabb idősíkok használatát, ha hosszú távon gondolkozol. A harmadik hiba, amit én is nagyon sokáig elkövettem, hogy mindenféle indikátorral teleraktam a csártokat, és emiatt elvitte a figyelmet a lényegről, a gyertyamozgásokról. Minden szükséges információ ott van az alakzatokban és a gyertyákban. Ezt kell megtanulni, jól olvasni. A legtöbb indikátor múltból származtatott adatokból dolgozik, és a legtöbb esetben már későn jeleznek, tehát tartsd tisztán a csártyaidat. A negyedik hiba, hogy túl sokat vártam, hogy felmenjek a magasabb idősíkra, sokkal előbb is profitos lehettem volna, de mivel mindenki a daytrade-et hype-olta abban az időben is, azt hittem, ez nekem is jó lesz. Igen, a magasabb idősíkokon kevesebb kötés lesz, és nagyobb türelemre és önfegyelemre lesz szükséged, de pont ez a lényeg, ennek a két készségnek a magas szintű fejlesztése. Az ötödik hiba, amit elkövethetsz, hogy túl sok idősíkot használsz, és ugrálsz folyamatosan az idősíkok között, ezzel csak még jobban össze fogod zavarni magad. Összesen 2 idősíkra van szüksége, az egyik, ahol figyeled a trend irányát, és a másik az alacsonyabb idősíkon, ahol kötsz, ne használj több idősíkot. Hatodik, hogy ismerve az emberi természetet, ezeket hiába mondom el rendszeresen, az emberek 90%-a mégsem ezt csinálja, és aztán nem értik, hogy miért nem jönnek az eredmények. Sajnos az emberi természet ilyen, hiába adom át a tudásom valamiért, a többség mégis a nehezebb utat választja, és futja a saját köreit. Akkor nézzük, hogyan lenne érdemes nekiállni, hogy legyen eredménye is. A csatornámon több mint 230 videóban ott van minden, amit a kereskedésről tudni érdemes. Vannak dolgok, amikről szándékosan nem beszélek, mert nem kell a sikeres kereskedéshez, főleg a Forexen, ilyen például a fundamentális elemzés, ezért nem beszélek az indikátorokról vagy robotokról, mert ezek nélkül is gyönyörűen lehet boldogulni. Tehát az első lépés, hogy regisztrálni kell egy demószámlát egy Forex brokernél. A jó broker választás fontos lépés, mert a későbbiekben, amikor éles számlára váltasz, nem mindegy, milyen feltételekkel fogsz majd kereskedni. Ugye itt 2 lehetőséged van, vagy egy MT4-es brokert keresel, vagy például az XTB-t, aminek most nem sorolnám az előnyeit, mert már több időben beszéltem erről, akinek saját fejlesztésű platformja van. A MetaTrader 4 teljesen jó kereskedésre, de egy elavult felület. Vannak hátrányai, főleg nyitás és zárás területén. Ha megvan a demószámla, amit javasolni szoktam, hogy a csatorna lejátszási listájában van 3 különálló minitréning, ahol bemutatom a teljes folyamatot, hogy én milyen szempontok alapján kereskedem. Érdemes ezekkel a videókkal kezdeni, és az ott látott szintek behúzását begyakorolni. Ne aggódj, ha nem fogsz mindent elsőre megérteni, mert ez mind időbe fog telni, viszont ha megvagy a mini tréningekkel, akkor javaslom egyesével elkezdeni feldolgozni a videóimat a legrégebbiektől kezdve. Minél több videómat megnézzel, annál jobban értelmet fog nyerni szépen lassan minden. Gyakran előfordul, hogy valaki megnéz 2-3 videómat, és utána elkezd kérdéseket feltenni. Hidd el, a kérdéseid többségére ott lesznek a válaszok a videókban. Tudom, hogy sokan lelkesek, és azonnal kellenének a válaszok, de előbb bele kell tenni a melót, végignézni a videókat, és ha még azok után is marad benned kérdés, szívesen megválaszolom. Aztán ott vannak az alapfogalmak, gyakran megkapom kezdőktől, hogy elég kínaiul hangzik, amiről beszélek. Ezek többnyire Forex-szel kapcsolatos szakszavak. A videóm alatti leírásban a Forex alapfogalmak linkre kattintva megtalálod a legfontosabb fogalmakat, amiket nem árt tudni. A demo és éles számla regisztrációról, pénz ki- és beutalás módjáról szintén találsz linket a gyors talpalok címszó alatt.
Amit lesz egy kis idő, össze fogok állítani a már meglévő videókból egy újabb lejátszási listát, amiben össze fogom gyűjteni a leghasznosabb videókat, egyrészt a nézettségi adatok alapján, és lehet kérni fogok tőled egy kis segítséget, hogy javasolj olyan videókat, amik neked a legtöbbet segítettek. Így lesz egy komplett videósorozat, amiben ott lesznek a legfontosabb információk a kereskedéshez, így nem feltétlen kell elsőre végignézni mind a 230 videót, és el tudsz könnyebben indulni. Nem véletlenül adtam ezt a címet a mai videómnak, hogy tanulj meg tanulni, ugyanis azt látom, főleg a fiatalabbak körében, annak ellenére, hogy ők már az a generáció, akik beleszülettek az internet világába, mégis olyan egyszerű kérdésekre, mint például, hogy hogyan kell beállítani az MT4-ben a periódus elválasztót, gyakran tőlem kérdezik meg, amivel semmi gond, de ezt a keresőbe beírva pillanatok alatt megtalálható. Ahogy mondani szokták, Google is your best friend, tehát a Google a legjobb barátod. Ahogy annak idején én is megtanultam keresni a neten, és nem kértem senki segítségét, mert ha valami érdekelt, akkor rákerestem. Ezzel csak azt akarom mondani, hogy muszáj kicsit mindenkinek önállóbbnak lenni, mert tényleg fent van a neten minden, és ha elsőre nem találsz valamit a videóim között, akkor rá tudsz keresni. Tehát összefoglalva a lényeget, ha frissen találtál rá a csatornámra, és nem tudod, hogy fog neki a kereskedés megtanulásának, csak ezeket a lépéseket tartsd be, amiket az előbb említettem. Gary Vee egyik nagy mondása, hogyha valaki nem tud kikeresni még egy ingyenes információt sem a neten, az hogy akar az életben sikeres lenni. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon találó mondás, mivel nincs választásunk, ha boldogulni szeretnénk, akkor bizony folyamatosan képeznünk kell magunkat, meg kell tanulnunk keresni, ez minden adott, hála az internetnek és a YouTube-nak. Én nagyon hálás vagyok, hogy ennek köszönhetően végre olyan szabad életet élhetek, amire mindig is vágytam, de előtte én is beletettem azt a több ezer óra munkát, hogy ez valóra váljon. Tehát tanulj meg tanulni, használd ki, hogy olyan időszakban élhetsz, ahol soha ilyen könnyű nem volt még a boldogulás, mint most. Ha van egy okostelefonod és interneted, nem lehet kifogásod, hogy neked nincsenek lehetőségeid. Kereskedni pedig a videóimból meg lehet tanulni, aki beleteszi a szükséges munkát, hogy ezt már egyre többen jelezték is felém. Tehát a tudás ott van, az, hogy te mit kezdesz ezzel az információval, az viszont már csak rajtad múlik. Sem egy fizetős tanfolyam, sem a mentorálás nem fog segíteni a gyorsabb tanulásban, ha nem teszed bele a szükséges munkát, és nem tanulsz meg csártot olvasni, és nem dolgozol a pszichológia részén. Ezt az időt ezekkel sem tudod megspórolni, ez a meló csak rád vár, senki nem fogja helyetted megtenni, ezt jobb az elején tisztázni. Hát azt hiszem, a legfontosabbakat sikerült elmondanom, mivel az elmúlt időszakban gyakran felmerült ez a kérdés, főleg a kezdő kereskedőktől, hogy hogyan érdemes nekiállni, megtanulni ezt a kereskedést, ezért gondoltam, hogy készítek erről is egy videót. Remélem tudtam ma is hasznos információval szolgálni, és most már nincs akadálya, hogy tudd, hogyan indulj el a kereskedővé válás útján. Minden adott, nem kell tovább vadászgatnod az infókat a neten, egy helyen megtalálsz mindent a csatornámon, csak bele kell tenni a melót, és te is sikeres kereskedővé válhatsz. Ezzel a mai videó végéhez is értünk, ha bármi kérdésed van a témával kapcsolatban, írd meg nekem itt kommentben, kérdezz, javasolj témákat, mondj véleményt, minden elérhetőséget megtalálod a videó alatti leírásban, így nincs más hátra, mint hogy megköszönjem a mai figyelmedet, és hamarosan találkozunk egy következő videóban, és tudod, csak őszintén.